kutya. Rendkívül szófogadó, mert Rózsa Dániel hívására hát megkiabál. Hogy honnan jött, arra azért kíváncsi lennék. Alig ha mászott át a kerítésen. Nagyon jól érzi magát, úgy néz ki, és én egész pályás letámadást játszik. Nagyon jól felkészült. Hát Róga nyert azért. Kicsit zavarban van szerintem szegény. Igen, most már be van kerítve, nem tudja, hogy merre menjen. Talán valakinek meg kéne fogni. Egy kölyök kutyáról van szó. Igen, de úgy láttam, hogy senki nem vállalkozik versenyfutásra. Tessék, és a labdát is szerzett, igen. Hát nem tudom, mikor folytatódik a mérkőzés, de lassan a biztonsági szolgálat jó pár emberére szükség van, meg újabb labdák érkeznek. Megvan a megoldás, úgy tűnik. Lehet, hogy a labda keltette fel egyébként az érdeklődését, és azért lépett pályára. Nem biztos, hogy lement. Szerintem Nem, érzi azt, hogy nem hagyja magát becsapni. Ő mindenképpen játszani akar. Hát régen láttunk ilyet, korábban azért volt rá példa néhányszor. De most talán. És sikerült. Nem, visszajött. Rájött, mondom. Rájött, hogy ki akarják csalni. Hát, nem lesz rövid meccs. Mindenesetre a kutya gazdája abban a szempontból mindenképpen büszke lehet, hogy nagyon-nagyon okos jószág. Most már nem érdekli a labda se. Visszajön. Onnan fúj a szél. Mondanám, hogy a félidő felénél járunk, de hát azt hiszem, hogy a hosszabbítást is beleszámítva, ez már korán sem olyan biztos. A játékosok egy része közben elindul a kispad felé, legalább néhány taktikai tanácsot meghallgathatnak. Egyelőre nem született újabb megoldási tervezet. Hoppá, de már látok valamit. Egy úriember, úgy látom, néhány virslivel a kezében érkezik a pályára. Nagyon mókás jelenetek zajlanak. Na, igen, most már azt mondja, elég volt. Ember, de megunta ezt a hercehurcát. A kutyus és távozik önként. Ha sportturizmus, akkor Questor utazás. www.questor.hu, mert a meccseket látni kell.